Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Ennél a jóslásnál egy kármikus szerelemről, vagy egy ikerláng szerelemről van szó. És ez az utazás, amit ez a hajó tükröz itt, egy lelki út, egy lelki kapcsolat kettőtök között. A jelenlegi helyzetre itt ez a kártya utal. Az élet kínál számodra valamit. Itt vannak a lehetőségek, és ez számodra nagyon értékes. Erre utal ez az arany érem. Vedd ezt birtokodba. Akkor is, ha a háttérben látható még egy labirintus, itt van számodra egy kiút, egy új lehetőség. Nem csak a párkapcsolatot illetően, hanem a munkádat illetően is. Nem csak az élet kínál számodra valamit, hanem te is nyújtasz másoknak valamit, ami nagyon értékes. Ez lehet a tudásod, a tehetséged, vagy a belső értékeid. Itt látható vagy a képen, és vigasztalsz valakit. Ez utal a múltra. Itt vannak fájdalmas emlékek. A háttérben megjelenik a lelki társad. Ez számára egy kihívás, hiszen féltékeny valakire. Amit ez a férfi szeretne beszélni veled, hiszen a kardok, és azok megjelennek itt ezen a kártyán, utalnak a levegő elemére. És a levegő eleménél a könnyűségről, a szabadságról és a kommunikációról van szó. Ő tisztázni szeretne veled valamit, amit te megtehetsz, lezárni a múltat. Ő megjelenik előtted, ott áll az ajtóban. Ez lehet egy látogatás is. És mit akar ez a férfi? Beszélni veled, hiszen itt megjelenik Merkur bolygó szimbóluma, az utal a kommunikációra, itt van Vénusz bolygó szimbóluma, az jelenti a te nőiességedet, de a szerelmet is. Ugyanúgy, mint itt a mérleg szimbóluma, ami utal az igazságra, a belső egyensúlyra és a párkapcsolatra. A szűz jegye pedig azt jelenti, itt tisztázódik valami, ő rendezni akar bizonyos dolgokat. Itt a kelyhek láthatóak, és az utal a te érzelmeidre, az ő érzelmeire, ő érzelmekkel közeledik hozzád, de itt még van egy kis bizonytalanság részedről, egy kis húzavona, mert ahogy látjuk a képen, ő eltávolodik, vagy visszahúzódik, ezek nálad a félelmek. Ez nem azt jelenti, hogy ez tényleg így lesz, hanem ezek a gondolatok nálad, és félsz attól, hogy ez megtörténik. De tartsd meg a belső egyensúlyt, ahogy ez az angyal itt mutatja. Az egyik lábad ugyan a vízben van, ami utal az érzelmekre, hiszen a víz eleme ezt szimbolizálja, a másik lábad a földön, tehát itt reális dolgokról van szó. Mindkettő fontos. Itt a négyes szám azt jelenti, hogy fontos számotokra a biztonság érzete. Nem csak az anyagiakat, a munkát illetően, hanem a párkapcsolatot illetően is. És hogy oldható meg a helyzet, hogy itt beszéltek egymással.
Erre utalnak a madarak, azon kívül jelentik a könnyűséget is. A háttérben látható a tűz eleme, és az azt jelenti, meg kell lenni a bátorságnak ahhoz, hogy kimondd azt, amit tervezel, amit mondani szeretnél. Találd meg a megfelelő szavakat hozzá. Ha így történik, hogy tisztában vagy a saját értékeiddel, és látod a lehetőségeket, ha le tudod zárni a múltad, és nyitott vagy arra, hogy vele beszélj a párkapcsolatról, a szerelemről, és itt elmúlik ez a bizonytalanság, meg lesz a belső egyensúly, és megtaláljátok a megfelelő szavakat, és rendeződik így valami a párkapcsolatot illetően, akkor eléred ezt a kártyát. A háttérben ez a hajó jelenti a reményeket, de az utazásokat is. Ez lehet egy külföldi kapcsolat, de lehet egy belső lelki út is, hogy ő a lelki társad, visszatért a múltból, mert ti ismeritek egymást a korábbi életetekből. És ha megvan ez a tudás, ez az önbizalom, és bízol benne, ebben a szeretetben is, illetve ebben a szerelemben is, akkor az felszabadít téged. Hiszen erre utal ez a kártya. Itt érzelmekről van szó, de ehhez jön a levegő eleme, ez a könnyűség. És itt a kehelynél az érzelmekről van szó, amit ez a fehér galamb jelent, ez a szabadság érzete. Így átteszed magad a bizonytalanságokon, a félelmeken. Így könnyebben mennek akkor előre a dolgok. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!